Szevasztok, innen Tokodról. Sziasztok. Majd nagyon jó kis napot fogunk csinálni, mivel egy olyan motor érkezett hozzánk, illetve két olyan motor érkezett hozzánk, amit már régóta ki akarok próbálni, és ez nem más, mint az új GazGaz, ami ugye KTM GazGaz már. Ezek 2021-es modellek, 300 köbcentisek. A GazGaz modellről azt kell tudni, hogy ugye ez egy modell van még egyelőre belőle, tehát nincs több változat belőle, és annyi a lényege, hogy a KTM az ő Husqvarnáját és KTM-ét összeházasította, összekeverte, megrázta egy zacskóba, és kijött belőle az új GazGaz, mert itt egy pár olyan dolog van összehozva, ami amúgy Husqvarnás, illetve KTM-es dolog. Kezdve itt azzal, hogy ennek a motornak a hátsó segédváza az alumínium, ami ugye a normál TPI EXC KTM-eknek a sajátja. Ugyanakkor a himbás futómű került alá, ami viszont a Husqvarnának a sajátja, és itt jön az, hogy igazából ez annak a kettőnek a keveréke. Hát ügyesek voltak, valami újat kellett hozni, nem lehet, hogy ugyanaz legyen, csak más matricaszettel, illetve idomszettel, hanem itt tényleg akartak egy kicsit valamit módosítani rajta. De nem ez az egyetlen módosítás, ha minden igaz, ami ezt a motort érintette, hanem ez a motor, ha minden igaz, akkor egy endurósabb, triálosabb vagy extrém endurósabb karakterre akarták kihozni. Ugye egyre népszerűsödik ez az extrém enduro sport, és ezt erre lépésként, ha már úgyis bejött a GazGaz, aminek amúgy is komoly triál múltja van ugye, a triál sportban, akkor ez legyen nekik az a vonal, ami egy kicsit ezt a hard endurost viszi, és itt az egyik legfontosabb dolog, amit már több tesztben is kiderítettünk, hogy a nagyobb lendtömeg az ebben a fajta lefulladás határon, betapaszgatósan, ügyesen triálozgatós világban ez egy nagyon nagy segítség. Eleve, hogy nem pöffen le, a másik, hogy ad egy olyan plusz segítséget, amivel át lehet lendülni olyan holdpontokon, amivel egy élesebb, hegyesebb, crossosabbra hangolt motorral nagyon nehéz eltalálni például a gázt. Picit le is állítom, jó? Tehát erről van itt szó gyakorlatilag, hogy egy picit triálosabb, picit endurósabb endurót hoztak ki. Hát ez amikor sokan átülnek cross motorról enduróra, mert a cross-t megveszik, mert hogy olcsóbb, és azzal akarnak endurózni, és fölülje enduróra, és rögtön az, hogy hú, de könnyű vele menni. Így hát van, ez emberbarátibb is eleve, tehát ha már csak így első blikre mindenféle gyakorlás, meg mindenféle komoly akadály nélkül is ráérsz, akkor azt érzed, hogy egy picit nyugodtabb járású, gyengébb, endurósabb, de ez egy külön témát meg fog majd érni szerintem, hogy igazából milyen egy igazi cross motorral endurozni és egy enduróval, de ez ugye a videóinkból már lassan kikiderül, mert időnként ráérünk egy-két olyan enduro modellre vagy cross modellre, amivel próbálunk endurozni, és ott nagyon hamar kijön az első pár pillanatban, hogy itt valami nagyon nem stimmel, itt valami nagyon nem működik. No de miért is van itt két motor, két teljesen ugyanolyan motor? Ezt a Csaba fogja elmondani, hogy mi is lesz, azon kívül, hogy egy GazGaz tesztet csinálunk, ez egy összehasonlító teszt is lesz, mégpedig a TSP cég, akit mi képviselünk, ez a Two Stroke Performance, ez egy ausztrál cég, és ugye sokan tudjátok, a Jarvis is ezzel az elektronikával és módosításokkal versenyez. És igazából két tényleg hasonló motor, az egyikben benne van a TSP, itt a másikban nincs, és ez egy tökéletes összehasonlítás lesz, mert még arra is figyeltünk, hogy ugyanaz a lánckerék legyen rajta, elől-hátul természetesen, és ugyanaz a gumi is van rajta. Mind a két motor tubeless-szal fut, úgyhogy igazából itt tényleg ki fognak reméljük jönni a különbségek. Hát ez a TSP set igazából abból áll, hogy egy másik hengerfej van, és fogunk is hengerfejt cserélni, mert most ezen a alacsony kompressziójú hengerfej van rajta, amivel egy kicsit lágyabb, butább lesz a motor, és van egy élesebb hengerfejbetét, azt be fogom rakni, és azt is kipróbálja az Ati. Tehát van rajta egy hengerfej, és van rajta egy megírt elektronika, meg egyéb kis kütyük, másik gyertya kell hozzá, alapjárat, állítócsar, meg vannak speciális beállítások hozzá, de az a lényeg, hogy az egyik meg van csinálva, a másik meg egy széria. Hát szériának nem mondanám, mert mind a kettőben benne van az is az általunk forgalmazott Kajaba futómű. Itt az Ati egy kicsit ment vele, és azt mondta, hogy tényleg mindent elnyel, de majd a teszten szerintem ez is kiderül, hogy érzi a különbséget egy szériához képest, vagy nem, mert ez egy elég drága
beruházás, úgyhogy érezned kell. Figyelj, nem tudom, itt kettőt ugrottam vele, és azt vettem észre, hogy a derek, amikor nagyot itt talpra ugratok, akkor mindig úgy jelzi, hogy hello, ez sok Igen. volt, most nem jelzett, pedig eléggé talpra tettem. Nagyon furcsa érzés itt állni két motorral, aminek a két futómű az 4 millió forint fölött van, tehát hogy így azért ez így nem egy mindennapi dolog. Úgyhogy sok dologra kell ma utána járnunk, ez egy hosszú nap lesz, és nagyon oda kell figyeljek a részletekre, mert itt tényleg el lehet menni csak abba, hogy úgy de jó a futómű vagy valami, de azért megpróbálok egy olyan irányvonalat ütni, ahol megpróbáljuk összehasonlítani, hogy a gyári, normál, széria motorblokkhoz képest ez a tuning set, ez mit hoz, mit érződik rajta, melyik hova jó, melyik mit csinál. Aztán a nap végén biztos, hogy lesz egy fogalmam arról, hogy ezzel a futóművel az általam nagyon jól ismert feljárókon, extrém pályán milyen olyan tapasztalatom gyűlt össze, hogy ez jobb, nem jobb, vegyétek, mennyivel jobb, vagy ne vegyék. Úgyhogy szerintem csapjunk is bele. Kezdjük el. Azt ugye mondtuk, ugyanaz a guminyomás, ugyanaz a láncáttétel, Ugyanaz a gumik, minden ráadásul. ugyanaz a gumik, minden dettó ugyanaz, úgyhogy itt a különbségeknek érződnie kell elvileg. Kezdjünk bele. Csabi teszteli a következő állomásunkat. Ez az a homokos feljáró, ahol megpróbáljuk azt megnézni, hogyha le vannak csövelve ezek a motorok, akkor hogy viselkednek. Egy csomót fogok fölre jönni rajta, ezek lehet majd nézni, hallgatni, hogy szól, mikor ki van akasztva, és a végén megpróbálok egy ilyen konklúziót levonni az egészből, hogy mit is éreztem ezen a kiagasztóson. Nem könnyű, gyerekek, nem könnyű. Már az eleje rossz volt, ahogy neki mentem, de rumplik vannak benne, és meg kell tisztelni a hegyet. Igen, amúgy nem tűnik nehéznek, és nem is teljesíthetetlen, tehát nem arról van szó, de tudni kell a technikáját, hogy hol vannak benne olyan eldobók, amik innen lentről nem is annyira látszódnak, de én már tudom nagyjából. Választottam egy könnyebb nyomot, mert ez már annyira durva volt. Szépen szól ez a gyári szett, kurva jól kiforog, nem gondolkodik, nem szarakodik, viszonylag kezelhető is még fönt, bár már néha úgy érzem, hogy talán egy picit sok is, ha elszabadul a pokor. Most átszuppanok az endurosított változatra. Jó, átpattantam a TSP-s endurosított kiskompressziós verzióra, nézzük akkor mit szól rajta. első alkalom, hogy határozottan ezzel jobbat megyek. Hosszabban megtapad, valahogy tovább tol, az egyszer csak úgy elkönnyül, és nem fog, nem tapad meg, vagy nem érzem, hogy tolna. Ez olyan, mintha egy jobb gumi lenne rajta, pedig ezen van a picikét kopottabb gumi. Most megyek egy próbát még egyszer, hogy tényleg így van-e, vagy csak így éreztem, de ez gyanús, hogy itt ez jobb. Na jó, hát gyakorlatilag a végén ott egy keréken akar menni, tehát itt mese nincs, ez valahogy ott a tetején, de azt mondom, hogy mennem végig, egyszerűen jobban tol, vagy jobban szabályozható. Picit ez olyan, mintha egyen lejjebb döntötték volna a hegyet. Nagyon nehéz ezt megmondani így rajta ülve, hogy mi ennek az oka.
Én azt érzem, hogy ezzel a motorkarakterrel sokkal jobban tol egyszerűen az valahogy kirúgja maga alól a port, és ott így mint hogyha levenném róla a súlyt, pedig ugyanúgy rajta vagyok, ugyanúgy tapisgálom. Ezzel azért meg tudom úgy taposni, picit meg tudom úgy küldeni, hogy 2-3 métereken akkorákat tol, hogy én is egy kerékre, úgyhogy itt 1-0, ez az első alkalom, hogy ennyire nagy különbséget érzek, ez releváns. És akkor nézzük az emelt kompressziós tuningot, hogy szerepel a többihez képest. Én azt hiszem ezzel a emelt kompresszióssal itt a rácseverésben megérkeztem arra a ritmusra, betapadásra, amit ezzel a szettel biztosít. Nekem ez a legjobban kihasználható metódus. Én nem érzem olyan állatnak és pengőnek még mindig, mint a gyárit. Nyugodtabb, zsírosabb a hangja, és nagyon szépen meg tudom pumpálni és el tudom kapni. Eddig nagyon tetszik. Nézzük tovább. De azért megyek a balosba is egy biztosat. Na jó, hát nekem ez nagyon adja, szóval itt se az alapbeállítással nem bordugultam, se a kis kompresszióssal, ez a nagy kompressziós itt, ez valahogy nagyon jól csinálja a dolgát. Nehéz megmondani, hogy mitől, de ez mind az összes sokkal jobban kiadta, mint eddig bármelyiknél. Tehát itt az emelt kompressziós a fasza. Hát a TSP teszthez még annyit hozzáfűznék, hogy egyelőre az a tendencia, hogy inkább sokan megvesznek mondjuk egy ilyen kétüteműre egy hátsó dobot, ezen szeretnénk változtatni, mivel igazából túl sokat nem nyertek, mert a gyár is nyitott, és árba egyébként ilyen 180 000 körül van egy ilyen Akrapovics végdob. Ez sokkal jobban megéri, sokkal jobban észre fogjátok ezt venni. Egyébként a Red Bull Romaniaxot, ha követtétek, akkor az első 2 helyet privát versenyző nyerte, nem gyári. Ugye Jarvis, G4 Jarvis és Kabachiev, és mind a ketten TSP-vel mennek, úgyhogy azt hiszem, ez elég sok mindent elmond erről a termékről. Magánversenyzőként TSP-vel mennek, és sikerült is megnyerniük, behúzni ezt a nagyszerű eredményt. Gratulálunk, nézzétek tovább a videót, sziasztok! Szuper, kezdjünk bele egy kis extrém tesztbe. Végigmegyek mind a kettővel, megnézem, hogy egyesbe, kettesbe milyen, hogy viselkedik, melyikkel könnyebb, nehezebb variálni. Most kezdek a gyári géppel. Variáns. No, hát szerintem itt a videóból tökre ki fog tűnni, hogy még az alapverzióval, azzal a viszonylag éles gázreakcióval, avval a viszonylag éles alsó résszel nehezen találtam el ennek a ritmusát, a gázokat, bénáskodtam vele. Erre ráültem, és ez ahhoz képest olyan, mintha minden egy kicsit kisebb lenne, vagy minden jobban lekerekített lenne.
valahogy elsimítja a kis ügyetlenkedéseidet. Itt ez a tuningósabb hengerfej, hát ott az a színes, meg ez a hozzáért elektronika, ez tudti, hogy nagyon segítette a munkámat. Eddig ez a legrelevánsabb különbség, ami kijött az összes teszt alatt, hogy sokkal barátibb rajta fölmenni vele ezzel a verzióval. Ez tökre jó ez a lépcső. Ezen annyira kijön minden, ami számít, hogy igazából az összes tesztfeladat közül tényleg itt, azzal az alacsony kompressziós hengerfejjel nagyon megbocsájtó volt, hogy milyen gázt adtam. Közben könnyebb volt belejavítani, nem akart lefulladni, de barátságos volt. A gyári hengerfejes az ide túl szegény, túl pengős, egyből így ki akar ugrani, kicsit több gázt rakok rá, akkor már mint akit segbe lőttek, ha elveszem, akkor meg elfogy. Tehát ott a szabályozhatóság az sokkal kisebb. Ha rangsort kéne állítanom, a legkönnyebb és legmegbocsájtóbb az alacsony kompressziós hengerfejjel. Zsíros is a keverékképzés, megbocsájtó, vannak nagyon-nagyon pici finom gázok, tökéletes szabályozhatóság, nagy megbocsájtás. Utána a második helyezetnek raknám ezt az emelt kompressziósat. Igaz, hogy itt egy kicsit már élesebb, és igaz, hogy itt is már azért nehezebben található el a gáz, mert alul egyszerűen nagyobbakat ugrik. Ettől, hogy egy ilyen zsírosabb érzésű, tehát egy dúsabb keverékképzés van, ami tudti, hogy ez így van, tehát ezt annyira ki lehet érezni, ettől még mindig jobban kontrollálható, kiszámíthatóbb, mint az a pengő éles, ami a gyári, mert a gyárilag azért ezek nem túl zsíros keverékkel mennek, eléggé szegény cuccal mennek, és ott azért csinál egy ilyet, és akkor viszont olyat pöffen pukkan, ami nem esik jól. Tehát itt egyértelműen kijön, hogy alacsony kompresszió, emelt kompresszió, majd a gyári, a sorrend harmadik helyezettként. No, hülyéskedésnek vége. Mi is történt itt ma? Kipróbáltunk 2 motort, ami igazából 3 darab motor volt. Igen. És kezdeném is azzal, hogy ugye gazgaszt még nem teszteltünk, tehát akkor nézzük, hogy mi is ez a gazgaszt. Amit a papírforma adott, az szerintem beigazolódott. Egy nagyon nyomatékos, rugalmas, igazi enduro motoron ültem ma. A gazgasz felirat, az azt mondom, hogy szerintem maradhat. Azon kívül, hogy a gazgaszhoz az ég egy a világon semmi köze. Igen. Azt említsük meg, hogy ezekben a motorokban egy rendkívül profi, rendkívül drága futómű van, és ez a futómű, ahogy mondtad az elején, hogy mennyibe kerül, akkor azért így nagyon hát ez még egy motor ára szinte. Figyeljetek, iszonyat jó ez a futómű, tehát nem kamuzok, egy vasaló, tehát az én szar derekammal is egész komoly lelépőket meg tudok ugratni, és nem érzem úgy, hogy el akarja törni a derekamat, köszönhető ez a Himbának és ennek a profin felépített rúgózási rendszernek, és van itt a crosspályan egy rész, ami nagyon hepehupás, és azon itt az elmúlt hetek tréningén sokszor végigmentem elég sokféle motorral, és azért az ott szétdobál. Most itt ez azért nem dobál szét annyira, hogy egészen kivasalja. Tehát, de holnap még nem kell neked rendelni azért. Nem, de gyűjtök rá. Igen. Szóval az, hogy ez nem mindenkinek a pénztárcájának felel meg, köztük nekem se, meg az Atinak se, de jó tudsz, alá kell írni, ha úgy fogunk állni anyagilag, akkor veszünk. Igen, ezt igen. megbeszéltük. Ezt megbeszéltük, hogy ez nekünk is kéne, és ki tudnánk használni az előnyeit. Feljárókban is nagyon szépen megeszi a különböző eldobókat, akadályokat, és, de szerintem amitől a legjobb az az, hogy egyszerűen ezen nem fáradsz. És a tempóban is azért ez komoly tempót ad neked, hogy mersz menni a lepópákon olyan tempóval, hogy amúgy már szétesnél rajta. No, és akkor térjünk át oda, hogy mi is ez a
ez a szett, amit itt próbálgattunk. Szerintem itt is jött a papírforma. Igazából, ahol az alacsony kompressziósnak nagyon-nagyon kijöttek az előnyei, az az extrém pálya volt, és az extrém pályán nem is a csövek, ami egy viszonylag könnyű ritmusos akadály, hanem ez a gumis akadály, főleg ott az utolsó előtti, ami egy ilyen ritmustalan, nehezen eltalálható, hogy pattints meg rajta, ott időnként segbe szoktak vágni az ülések. A gyárinál nem igazán tudtam megtalálni azt a gázt, vacsok volt, ideges volt, pengett, nem tetszett. Jött ez az alacsony kompressziós, az szuper volt, és igazából az emelt kompresszióssal is egész jól meg tudtam csinálni. Ezen kívül az emelt kompressziós a homokos fölfelés lecsövelőkbe, hát ott én úgy éreztem, hogy megérkeztem. Ott elkezdtek valami kötélen engem fölhúzgálni, mindig fölértem, mintha nem is azzal a motorral mentem volna, ott nekem az nagyon jó volt. Ha én egy haladós, sok nagy feljáróval tűzdelt napon kéne, hogy menjek, akkor biztos, hogy az emelt kompresszióssal mennék, és tetszik ez a dúsabb keverékképzés, nincs ez a hülye ping-tang pengős hang például a motorféknél, amit egy ilyen detonációs égés, ami nem igazán tesz egyébként jót a motoroknak. Ez a zsírosabb, dúsabb keverék, ez egy nyugodtabb, kellemesebb járást ad. Az én szívemnek, az én fülemnek sokkal kellemetesebb. Jó, itt mondjuk ilyen 200 órákról beszélünk, tehát a dugócsere az ugyanúgy 100 óra körül illik, és akkor a másik dugócserénél ott már illik megnézni a hajtókarddal a főtengert, de hát az bazi sok idő, az, aki sokat megy, annak is 2 év. 2 év akár, igen, 100 üzemórákat szoktunk menni egy évre egy ilyen átlag hobbista. Tehát az emelt kompressziós ott nagyon jó volt. A papírformát ugyanúgy hozta az alacsony kompressziós, hogy azok az alsó, adagolhatóbb, finom kis gázreakciói, ahol erre van szükséged, vizes köveken, oldalazóban, nagyon zoróba, átfordításoknál, vagy inkább, ahol még jobban előjött, ahol át kell pattintani, és el kell találni, hogy milyen gázzal mész át egy adott akadályon, ott nagyon jól jött. Úgyhogy nekem pozitív az élmény a vezérlővel kapcsolatban, és ebből a hengerfejjel kapcsolatban, és ez azt hiszem, hogy nem is olyan veszett drága tudsz, ez mindre fáj egy ilyen. 200 000 körül a komplet set, tehát az átprogramozás, a hengerfejjel, alapjárat állító csavart be kell rakni, és igazából ennyi, egy másik gyertya van még hozzá. Ez azt hiszem, hogy egy viselhető költség, igen. Tehát itt azért ha főleg, ha még esetleg élettartamot is lehet vele járni, azt mondom, hogy ez egy... Meg egyébként a teljesítmény kapcsolót ennél azt nem próbáltuk ide, sokkal jobban élesebb a kontúr a kettő között. Igen, hát ennyi dolgot már nem tudtunk belevinni a mai tesztbe, de szerintem sok minden ki fog derülni a hangokból, a látványból, hogy pengnek, hogy szólnak ezek a motorok, úgyhogy hasznos napon vagyunk túl. Tetszenek a gazgaszok, jó motorok, és jó a tudsz. Úgyhogy köszönöm a tesztet. Előbb-utóbb lehet, hogy visszatérsz. Ki tudja, hogy mi lesz még. Szevasztok, iratkozzatok fel a csatornánkra, nézzetek minket, kattintsatok rá, mert fontos, hogy nőjön egy kicsit a feliratkozó számunk. Szevasztok!